Második nap. Még két nap a küzdelemig. A Kowloon-i öböl mellett található a Tsim-Sha-Sui sétány. Talán innen tárul szemünk elé Hongkong szigetének legszebb látképe. Lesétál ide az ember egyedül vagy társaságban, eszik egy fagylaltot, és gyönyörködik a mesés látványban. Természetesen állít egy Bruce Lee szobor is, ha esetleg valakit érdekel. Leung Ting Wing Chun iskolája. Chi Sao a Wing Chun egyik legfontosabb edzésformája. Jelentése tapadó kezek, célja pedig a reflexek javítása. Az alapgondolat szerint a támadások olyan gyorsan történnek, hogy a szemünk és az agyunk nem képes időben értelmezni a helyzetet. A Chi Sao arra tanít, hogy az érintéssel kapott információra figyeljünk, arra, amit az emberi agy a vizuális információnál gyorsabban értelmez. A kéznek mindig olyan helyzetben kell lennie, ahol érzékelni tudja, hogy ellenfelünk támadni akar. Ezzel el tudjuk hárítani a támadást, és sokkal gyorsabban tudunk reagálni is. A Wing Chun edzés a Lat Sao. A Lat Sao a Chi Sao gyorsabb változata, melynek során támadó és védekező mozdulatok végrehajtásakor reflexeinket fejlesztjük. Ezekben a fiúkban annyi magabiztosság és agresszió van, hogy bármelyik sport feketeöves versenyzői nehéz helyzetbe kerülnek, ha velük találják szemben magukat. Nem azt tanítom, hogyan legyél erőszakos, hanem azt, hogy hogyan nyerj. Ha egyszer muszáj verekedni, akkor bizony muszáj nyerni is. A legjobb védekezés a támadás. Harmadik nap. Egy nap a küzdelemig. Leung Ting nagymester. Sokan nem értik a Wing Chun lényegét. Azt mondják, meg kell tanulnom ezt, meg meg kell tanulnom azt. De ez badarság. A legfontosabb dolog nem az, hogy hány mozdulatsort ismer az ember. A koncepciót kell érteni. A gyakorlati gondolkodás a lényeg. Megtanítom neked, hogyan ne félj a küzdelemtől. Holnap van a küzdelem napja. Ma meg kell tanulnom élesben használni a Wing Chun technikákat. Ideje öklözni egyet. Ez most az egyperces harc lesz. És most nem fog annyira durván megütni téged. Rendben? Hagyja, hogy te támadj! Üsd meg! Igen! Ez az, gyerünk, gyerünk! Jól van. Üsd! Üsd meg! Elég! Jól vagy? Igen, jól. Megint ezt fogjuk csinálni, de most másik ellenfelet választok számodra, jó? Aztán jöhet újra a Wing Chun. Rajta! Sorozatütések! Üsd! Gyerünk! Állj! A tapasztalat hiánya miatt az ember első reakciója az, hogy elszalad és elfelejti mindazt, amit eddig tanult. Ezért tartok távolságot, és ezért érnek ütések. Ebben a sorozatban most először kezdenek komoly kétségeim lenni a holnapi küzdelemmel kapcsolatban. Most az európai születésű mesterszakáccsal fogok találkozni, aki már több mint egy évtizede Hongkongban él és dolgozik. Tradicionális kínai harcművészek által fogyasztott energiaitalt készít,
ami remélhetőleg megtámogatja a holnapi teljesítményemet. Hongkong kiváló skandináv étterme a Fines, melynek szakácsa, Jákó, a holnapi küzdelmet segítendő, különleges, kitartást adó energiaitallal kínál meg. Pontosan. Ez egy természetes alapanyagokból készült ital, mindenféle gyökér, apró gombák, és Isten tudja még mi van benne. Értem. Szarvasagancs koncentrátum, és ezek a csodálatoságak. És egy tengeri csikó, át fogom venni a tengeri csikó bátorságát. Azt hiszem, elkészült az adagunk. Jó, bár a tengeri csikó kissé puhának tűnik. A szarvasagancs koncentrátum eléggé sűrű. Lehet, hogy egy hétre is felpörget. Nem! Szeretem a mojítót, buli arc vagyok! Ó, egy kis csiliolaj! Ez az én poharam? Égek a vágytól, baby! Szóval ez növeli az állóképességemet, a szexuálisat is? Igen, mindent. Egészségünkre! Nagyon finom. Olyan érzésem van, mintha azonnal az izmaimba áramlana, bátorságot adna, és eszessé, és kissé szabadossá tenne. Ráadásul még a lehelleted is nagyon jó illatú lesz tőle. Egészségünkre! Köszönöm, Jákó!